Hát, megnéztem. Troll 2 című csodálatos alkotást. 1990-ben készült, állítólag valaki készítette, de hát... Inkább mutatok egy openinget. No one told you life was gonna be this way. Rachel Jennifer Aniston kökényesi Ági. Monica Courtney Cox kis Erika. Phoebe Liza Kudrow nyírő Beáta. Joy Matt LeBlanc Paul Nándor. Chandler Matthew Perry Vitai András. Ross David Schwimmer Galambos Péter. Hát nem ez volt az igazi opening, de ez is lehetett volna. Mondjuk a film mentségére szolgáljon, hogy 1990-ben még nem volt olyan technika. De azért arról se feledkezzük meg, hogy a horror klasszikusok akkor élték fénykorukat. Halloween, Péntek 13, Rémálom az Elm utcában, vagy Gonosz halottak akár. Készültem egy pár jelenettel, amit megosztanék veletek, mert ezt nem lehet szó nélkül adni, úgy érzem. De előtte egy kis sztori röviden, mert hát az is van. Van egy idilli amcsi család, legirritálóbb szerintem, és egyben legfiatalabb tagja, a mi kis hősünk Joshua. A már gyakorlatilag gyárilag halott papája tömi mindenféle forssal az agyát, amire persze vevő is, mi mindannyian akkor kiskorunkban szerettük az ilyen kis horror történeteket. Ezzel nem is lenne baj, de alapból, mint a film címe is állítja, trollokról lenne szó. Itt a nagypapa goblinokról mesél, ami a film teljes egészét kitölti majd későbbiekben. És hát kiderül róluk, hogy vegetáriánusok, gonoszak, mindenféle előképzettség nélkül tudnak teleportálni, és mindegyik tud emberi alakot is ölteni. Halljátok! Szólít minket a királynő! Főbb ismérvük, hogy amint velük találkozunk, megkínálnak minket valami zöld takonnyal, amitől elcsepp folyosodik a testünk, aztán ők próbálnak majd megenni minket. Ezzel nem is lenne szerintem semmi baj. Az viszont már baj, hogy a kivitelezésre nem hagytak időt vagy pénzt, nem tudom melyikben volt hiányuk éppen, vagy esetleg színészeket nem találtak. De hát itt a pénz nem is lehetne akkor a probléma, hiszen annó a Terminator 1-et is $100,000 csinálták meg. De hogy szóval ezen így messziről látszik, hogy nem jó. Sőt, egyenesen, hát bélsár, vagy hát nem tudom. De az készítőnek nem volt egy családtagja, vagy egy barátja, vagy látja, hogy ezt légy szíves, ne csináld. Miért nem mondta neki, hogy hagyd abba, vagy miért nem próbálkozol mással, miért nem mész el focizni, én ezt nem vágom. Vagy hát végül is jó, hát láttam én már Alien Express-t, meg Kígyók szigetét, de ott legalább az ellenfél, az enemy volt valahogy kidolgozva. De hogy itt hogyan vannak, szóval kisrác koromban egyszer játszottunk valami labdával kiukat, és inkább megtömtük falevél. Na így néznek itt ki a gonosz goblinok, mint egy falevéllel megtömött pöttyös labda. Meg hát akkor ugye történet, hogy itt az amerikai családfő kitalálta, hogy lakást cserélnek nyaralás céljából valami ekeferkóval, de hát most azért én is, hogyha Pesten laknék és lenne egy villám, akkor nem mennék le ilyen, mit tudom én, Szurdapina pusztára, hogy mert ott friss a levegő. Elég volt. Nem akarok többet. Szóval így ez a sztori, nem is húznám a drága időtöket, inkább megmutatom azt a pár általam kiválogatott jelenetet, amit azért jobb, ha láttok, akkor kezdeném is. Jó szórakozást hozzá! Miért baj az, hogy vannak barátaim? Nem baj, ha egész életedben szűz akarsz maradni.
Engedjétek meg, hogy bemutatkozzam. Az én nevem Credence Leonor Girgood. A hajdani druidák leszármazottja vagyok. Az őseim egyenesen Stonehenge-ből származnak. Mi van veled? Azt hittem, éhes vagy. A popcornt jobban szeretem. Semmi probléma. Csak annyit kell tennünk, hogy kicsit felhevítjük. Milbók! Hiszen csak visszafelé kell olvasni. Nagypapa! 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 Joshua! Kérlek, menj innen, ne törődj velem! Te jártál már a pokolba! Nem! De ismerek egy módszert, amit olyas valaki tanított nekem, aki már járt ott. Most figyelj! Nem történik semmi. Feljebb a kezeket! Gondoljatok rá erősebben! Szent nagypapa, gyere el közé! Őket, Joshua! Te vagy az egyetlen, aki még megteheti. Ha esznek ebből az ételből, ugyanúgy fogják végezni, ahogy Peter abban a mesében. De hogyan tudnám megállítani őket? Jól van. Adok neked 30 másodpercet, hogy kitalálj valamit, amivel megállíthatod őket. Meg kell tennem. Meg kell tennem. Meg kell tennem. Már 2 napja ne lettél semmit. Biztosan éhes vagy. Nem igaz. Itt a szalonnás marhahúsos hamburgerem. Bele haragj! Gondolj a sírokra a véredben! Gondolj a koleszterin szintedre!
Gondolj rá, mi lesz a vérnyomás után! Hát ennyi lett volna a Z kategória Troll 2-s blog. Remélem elnyerte tetszéseteket. Utoljára azért még egy okosságot hallgassunk meg az öreg bácsitól. Sziasztok! Fogd ezt! Vigyázz rá! Csak akkor vedd elő, ami benne van, ha tényleg szükséged van rá.